Na, hey, szevasztok! Az elmúlt hetekben láthatátok már, hogy a Rejoice nálam, mint márka megjelent, ami igazából ugye arról szól, hogy telefonokat tudtok eladni, meg venni, és akkor az előző videóban részletesen bemutattam a weboldalt, hogy hogyan tudtok telefont venni, mi szerint tudtok szűrni, hogy néz ki ugye ez a 4 kategória. Viszont most arról beszélnénk, hogy hogyan tudsz telefont eladni, mert itt ugye telefont is el tudsz adni, és ezt is szeretném nektek bemutatni. Pontosan a lépését egyesével a weboldalon, és akkor nézzük is meg, hogy ha van egy használt telefonod, ami már a fiókba porosodik, akkor mit tudsz vele kezdeni. Fejtek a rejoy.hu-ra, akkor ezt fogad titeket, és itt igazából a jobb felső sarokban az eladásra kell rámenni. Hogy ide rájöttél, akkor itt van az, hogy add el most. Itt ki tudod választani, hogy milyen telefont szeretnél eladni. Nézzünk egy iPhone-t, megnézed, hogy éppen ilyen iPhone-od van, itt kikerested a listából, rákattintasz. Itt ki tudod választani, hogy milyen színű a telefonod, mekkora tárhelyen rendelkezik, és hogy hálózatfüggő a készüléked. Ugye a hálózatfüggetlen telefont azt könnyebben el lehet adni, a hálózatfüggő telefont azt viszont a szolgáltatónál kell kérni, hogy feloldják. Itt a weboldal nem is engedi, hogy hálózatfüggő telefont eladj. Tehát a hálózatfüggetlent kiválasztjuk, és akkor itt értelemszerűen olyan kérdéseket fogsz kapni, hogy milyen állapotban van a telefonod. Itt érdemes megadni tényleg azt, hogy pontosan mennyire érzed rossznak a telefonod használtságát. Tehát, hogy tudod, hogy nagyon sokat használtad, és kopott, és kapott, és nem tokba voltál rá, nem volt rá fólia, akkor mindent állíts be úgy, ahogy tényleg, ha valaki más is a kezébe venné, és ugyanezeket tudná erről elmondani. Tehát itt nincs értelme túl értékelni a telefonodat, mert hogy ezt a telefont leadod, szakemberek fogják ezt megvizsgálni, és ők tényleg rendesen szemügyre veszik majd ezt. Én a telefonjaimat nagyon féltem, tehát a víz közelébe biztos, hogy nem viszem őket, nehogy véletlen belessenek, vagy valami baj legyen. Tehát itt nem fordulhatott elő, hogy érintkezett vízzel a telefonom, és itt igazából a képek is tök jól mutatják, hogy mit kell nézni a telefonodon. Milyen állapotban a képernyő. Itt igazából ugye, hogyha fóliád volt rajta, akkor az teljesen jó, akkor ugye a fóliát, hogyha majd leveszik, akkor ugye lehet látni, hogy valószínű, hogy alatta tökéletes lesz, hogy max használt apróbb nyomai van, de itt lehet látni, hogy azért a képek jól bemutatják azt, hogy nagyjából hogy néz ki az állapot, amit éppen itt kiválasztasz. Hogyha a telefon az a 0. perctől fólia alatt volt, akkor valószínű tökéletes állapotban a kijelződ. Hogyan néz ki a tok és a keret? Hát igen, itt is jön az, hogy keretbe van-e. És hogyha keretbe van, vagy tokba van, akkor azt milyen sűrűn tisztítotod, vagy sem, mert hogyha a porcemekbe mentek ugye a telefon meg a tok közé, az is úgy meg tudtak karistolni, tehát nyugodtan a tokodat eleveszed, akkor nézd meg, hogy mennyire karcolták ezt össze. Milyen állapotú az akkumulátorod. Bemész a beállításokba, akkumulátor állapotot. Kapni fogsz egy százalékot, ugye minél régebbi a telefonod, meg attól függ, hogy mennyire figyeltél a töltésre, hogy hagytad, hogy lemerüljön, vagy egész este a töltőn hagytad, az alapján ez a szám változhat. Ugye minél jobb a telefonod, annál jobb az aksia, minél régebbi a telefonod, és minél kevésbé figyeltél az aksi töltésre, annál kisebb lesz ez a szám. Ez igazából egy számot fogsz látni a telefonodon, amit ott látsz, azt állíts be. Van olyan dolog a telefonodon, ami éppen valamit hozzáérsz a telefonodhoz, de nem reagál, vagy valami furcsaság van, azt is érdemes belőlni, hogyha éppen valami hibája van, akkor azt ki tudják javítani. Hogyha tudod, hogy valami hangszóró nem működik, vagy valami fényképező nem működik, azt is itt érdemes bejelölni, mert akkor ezeket is mind-mind ki tudják javítani, és a következő ember, aki megveszi a telefonodat, akkor értelemszerűen egy olyan telefont fog kapni, ami ki van javítva és hibátlanul működik. Ahogy végeztél ezzel, meg kell adni az e-mail címet, és akkor utána látod is az árajánlatot, hogy mit kaptál a telefonra. E-mailben pedig a telefonodnak az eladási folyamatairól lesz szó. Akkor beírjuk itt az e-mail címünket, és akkor itt lehet látni, hogy ajánlat megtekintése. Nos, van egy 277 000 és van egy 241 000. Ez, hogyha a kuponkódot beírjátok azt, hogy Bly 4000, akkor már is van egy extra kedvezményetek, amivel plusz 4000 forintot tudtok kapni a telefonotokra. És akkor igazából az azonnali eladás és a normál eladás közül tudtok választani, attól függ éppen mennyire szeretnétek gyorsan megszabadulni a telefonotoktól, vagy tudtok esetleg várni. A két ajánlat közül az alsó az úgy néz ki, hogy ahogy a telefon beérkezik, megvizsgálták, és tényleg ugyanazok a paraméterek vannak a telefonnal, amit megadtál, akkor 3 munkanapon belül, amilyen kártyaszámot megadtál, oda ki is utalják neked ezt az összeget. És hogyha éppen neked nem sürgős, akkor ugye lehet választani a felső opciót is, és akkor itt, hogyha éppen még senki nem vette meg a telefonodat, akkor garantálják, hogy 30 napon belül kifizetik ezt a nagyobb árat. Hogyha neked ez nem sietős, akkor én mindenképp a felső opciót választanám. És hogyha ezzel meg is vagy, akkor igazából árajánlat elfogadása 281.100 forint, tovább mész, és akkor itt a végén még be kell regisztrálnod a weboldalra, és akkor ott a profilod alatt nyomon tudod követni, hogy éppen
telefonodat. Átvette a futár az beérkezett a termékkel, megvizsgálták a telefont, hogy éppen valamit másképp találtak, akkor leírják, hogy mit találtak másképp, ezáltal az árajánlat tud lefele is, és illetve felfele is módosulni. Ahogy mindezzel végeztél, akkor utána érdemes a telefonodat becsomagolni, biztonságosan, akár egy ilyen kis bubis fóliába betekerni, azt beragasztani, és egy olyan dobozba belerakni, amiben pont, hogy belefér ez a csomagolás, és akkor azt is esetleg még tömt ki úgy, hogy ne tudjon benne nagyon mozogni a telefon, hogyha ez megvan. Ezt a futásszolgálat felveszi tőled otthon, tehát neked ezt nem kell sehova elvinni, tehát igazából neked csak be kell csomagolni, és onnantól kezdve semmi más dolgod nincs, mint várni, hogy szakemberek bevizsgálják a telefont, és akkor utána már is kapod az e-mailt, hogy mi a következő teendő. A Rizsonál, hogyha valami telefont veszel, 60 napos visszaküldési garancia van rá, hogyha nem tetszik a termék, hogy meggondoltad magad, 60 napig ezt ingyenesen vissza tudod küldeni, és eddig az alapgarancia telefonra az 1 év volt, viszont most már minden készülőkre megnövelték, és 2 év garanciát adnak az összes telefonhoz. És most még van egy extra kedvezmény a Rejoin-nál, attól, hogy milyen telefonod van. Ha iPhone 13 Pro Max tudod, ami 1 terás, arra akár 40 000 forint extra kedvezményt is kaphatsz, hogyha el szeretnéd adni. A 14 Pro Max, ami 128 vagy 250 gigás, ott plusz 20 000 forint. A sima Pro-nál ez 16 000 forint, és a sima iPhone 14-nél plusz 12 000 forint kedvezmény kapsz a telefonodért extrán az árajánlat mellé. Van még többféle modellt különböző extra kedvezménnyel, ezt mind a weboldalon meg tudod nézni, hogyha beállítod a telefonod, és akkor meg fogod kapni az árajánlat legvégén ezeket az extra kedvezményeket. Ezek az extra kedvezmények a Rejoy-tól szeptember 31-ig érvényesek, tehát mindenféleképpen figyelj erre az időre, nehogy lecsúsz róla. És az én kuponkódom, ez a Blind 4000, az október 31-ig érvényes, tehát ha addig szeretnél telefont eladni, vagy telefont venni, tabletet eladni, vagy tabletet venni, erre mind tudjátok használni. Hogyha bármi kérdésetek van, akkor az nyugodtan jöhet kommentbe, vagy Discordon szívesen segítek, meg válaszolok nektek. További szép napot, sziasztok!